Szünet után a képviselőtestület létszáma. Ezt a polgármester a képviselőtestület az előbbiekig szeretném kijelenteni, hogy még senki nem minősített többség. A rendelkezésre álló belső szabályzatnak a működési rendet átolvasva nem láttam a minősített többségi előírást a közbeszerzés kapcsolatos felhívás megszavazásához, de akkor sem volt a 3-2-1-es szavazati arány alkalmas a támogatásra, ezért én indokoltnak tartok egy új szavazás megismételésre. Köszönöm szépen! Szünet ellenőrzését követően Pajzerné Olájnyi alpolgármester asszonynak el kellett mennie, így a 7 tagú testületből 5-en vagyunk, és akkor felteszem ismételten elsőként a módosító indítványt, aki ezzel egyetért név szerinti szavazással, kérném szépen, jól hallhatóan mondja. És Jószki Tamás? Igen. Szitár Emese? Igen. Buzár Zsolt? Igen. Terlik Tibor? Nem. Balogh Tibor? Nem. Megállapítom, hogy a képviselőtestület döntése alapján 3 igen, 2 nem szavazat alapján a módosító indítványt támogattam. Egyszerű többséggel támogattam. Köszönöm szépen. 5. napi rendi pont. Községi temetőben lévő ravatalozó helyreállításra szükséges szakértői véleményben nem tudom a tartosság igény bejelentéséről. Ezt megtárgyalom. Pénzügyi bizottság ülésén megtárgyalatlan és a kutyának elfogadása jogosuló képviselőtestület számára, hogy indítsa meg. Köszönöm szépen, aki ezzel egyetért, kérem, észrevétel. Még szeretnék kérdezni ezzel kapcsolatban, hogy senkinek nincs véleménye a ravatalozó lista vagyára? De nem. Mert azt mondjuk, hogy bizottsági nem beszélünk róla, a testületét hozzá lehet szólni. Persze. Na akkor szóljak én? Mondjad. Jó, én annyit szeretnék mondani, hogy így tudatosan el vagyok esetekben, hogy a települést ilyen borzalmas kár érte, mert a ravatalozót sajnos jelenlegi információk szerint ravatalozónak azt a részét, ahol ugye szoktak ülni a hozzátartozók, be kell mondani és újra kell építeni. Hát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon nagy csapás a településnek, ez biztos, ez szomorú ide került, ezt az én véleményem az, hogy ezt a ravatalozót, ezt hát anyagában, szerkezetében szépre voltak. Én ezt mondhatom nyugodtan a videóban, majd lehet belejönni, amit akar, nem érdekel, mit csinál. Sajnos a település ilyen ravatalozót kapott meg. Na most nekem a problémám többek között ott van, hogy azóta, mióta ez a ravatalozó átett adva 2009-től, én folyamatosan minden évben elmondtam több alkalommal, hogy a ravatalozó lábazatáról a burkolóanyag leesőre válik, hátul a rokkant, vagy a mozgássérült feljárónál a burkolat leválik, felválik, leesik. Jeleztem azt is, hogy a műszaki megoldás az számomra ismeretlen, mert én még ilyen megoldást nem láttam, hogy le vannak ragasztva a burkolókövek. Jeleztem folyamatosan minden évben több alkalommal, és a régi képviselőtestületi tagok, akár a régieket meg lehet interjúolni, tanúk lehetnek, hogy a térburkolat körbe süllyed, folyamatosan egyre több süllyed és látható rajta. És akkor olyan választ kaptam képviselőtestület ülésen folyamatosan, hogy jelezve lett a vállalkozónak, de most nem tud jönni, mert tél van, nyilván nem lehet dolgozni, megértettem. Most nem tud jönni még, mert még tavaszon még nem olvad a hó, most nem tud jönni nyáron, mert most más munkáknak be kell fejezni, átteszi őszre, őszre nem tud jönni azért, mert az őszi munkák sűrgek, mert csapadékos idő, hogy be kell fejezni, és ez így ment évről évre, folyamatosan. És ez azért nem egy átugrandó dolog, és ezzel foglalkozni kell, mert ez minden évben jelzés értékűnek kellett, hogy legyen testületüléseken évente több alkalommal. És ezzel nem foglalkozott senki, akinek kellett volna, én úgy gondolom. És ez sajnálatos, hogy ide jutott, egyéb iránt elérhető mindenki számára, úgy gondolom a nyilvoktány.hu oldalon a felhangja, ugye érzem, hogy nincsen? Szakértőre nincsen? Mert? Mert nem érti csak ez, én nem tudom, én úgy gondolom, ez közérdekű. Most nem tudom, hogy akinek benne van esetleg a neve, ezt el kell dönteni, de ezért vagyok ászlán, mert én nem tudom ezt eldönteni. Én azt gondolom, hogy képviselő.
képviselő úr, ennek a feltételével azért várni kellene, mert megint arról beszélünk, aki nincs itt. És ugye már ez megszokott, hogy mindig arról beszélünk, aki nincs itt, aki nem tudja magát megvédeni. Tehát az egy vélemény, láthatjuk a Makaraféle egy másik, egy kisajátítási dologban is ezt az egész dolgot, hogy az egyik szakértő így, a másik szakértő úgy. Tehát én nem gondolnám, hogy ezt a szakértői véleményt fel kell most tenni, vagy fel kell tetetni. Tehát én személy szerint várnék vele, de természetesen erről is a képviselőtestület többsége dönthet. Én az, persze, nyilván nincs olyan testület róla, vagy én azt gondolom, hogy inkább jogilag meg kell vizsgálni feltehetően, mert engem nem az zavar, ami benne van, hogy milyen állapotban ragadozom, mert a sajnos az tragédia. Hanem az esetleg, hogy a személyiségi jogokat mennyiben sérti az, ami esetleg ebben van, nevek vannak benne. Ez sérti, vagy nem sérti? Tehát ezt kell elmondani, ezért nem vagyok szakember. A szakértőtől fogjuk megkérdezni, mert ezt önök számára készítettem, hogy igen. Nem sem számára, hogy is az igazából a nyilvánosság felé. Igen. Tehát ezt én szeretném javasolni, hogy levélben meg kell kérdeni a szakértőtől, vagy lehetett. Feltenném, mert ezt én úgy gondolom, hogy a településnek joga van megismerni, hogy a település érinti szinte mindenkit, mert ugye ez mindenki ez a rakorozom, ez a nyíló megkösség települését. És ami ebben le van írva, én azt gondolom, hogy hát ami történtek inkább, azt mondom, az gyalázatos. És ezt meg kell ismerni, természetesen, hogyha az igazsági szakértő úr hozzájár, már nyilván csak akkor. Úgyhogy én azt szeretném kérni, hogy amit a pénzügybizottság ülésen is kértem, hogy megy egy levél, aki építette ezt a ragadozót annak a értesítésére, felszólítására, teljesen mindegy, úgy mondom, hogy foglalkozott a dologban, a ragadozott ilyen helyzetben van, és kértem azt pénzügybizottságon ülésen, és jeleztem azt, hogy a testület ülésen szeretném kérni, hogy név szerinti szavazás legyen erről, a dologról, hogy a képviselőtestület megindítja-e, vagy nem indítja meg az eljárást az építővel szemben, a kivitelezővel szemben. És ezt szeretném kérni, hogy ez a jegyzőkönyv megküldésre kerüljön, amikor elkészült, nyilván a 15 napban, megküldésre kerüljön a kivitelező részére. Térjen el. Magát az eljárást meg van indítva, mert a megbízást megadtam Gavikának, hogy küldje el a levelet. Tehát persze van indítva. Na de most akkor szavazni kell a napirendi pont, tehát szavazni kell ezt róla. A sorok többen napirendi pont. És akkor jeleztem azt, hogy én szeretnék meg akkor nézni szavazást, és ezzel jogommal szeretnék élni. Válaszolva a képviselő arra, hogy te minden évben felvetetted, ezt én megcáfolom, még egyszer mondom, neked ez a véleményed. Volt több olyan testületülés, amely részt sem vettél 2014 előtt, illetve valóban volt, amikor egyszer vagy kétszer felvetetted ezt a térkő részt, amit utána mi is láttunk, tehát mi is láttunk már ebbe a dologba. Igen, tehát vélhetően én nem veszem magamra, hogy minden áron csak én hibáztam, mert ezt látta más is. És erről volt is szó annak idején, amikor még nem az egész épületről beszéltünk, hanem arról beszéltünk csak, hogy a térkő, ami ott van, azt kerüljön helyreállításra. Itt akkor derült ki a dolog, amikor fel lett bontva a térkő, és akit kértünk árajáratot és meg akartunk bízni, az Eferi Jófic Kft. Jelezte, hogy itt véleménye szerint ezzel még nem lesz megoldva az egész probléma. Még egyszer mondom, és akkor indult el ennek a dolognak a megnézetése, illetve megvizsgálása. Tehát még egyszer mondom, hogy ebben a dologban, akik képviselők voltak, tehát nem csak mint polgármester, képviselők voltak, én nem azt mondom, mindenki hibás, mert nem hibás, tehát ugye megépítettük, továbbra is azt mondom, hogy volt egy műszaki ellenőre, sőt tovább megyek, ezt 100%-os pályázati pénzből építettük meg, szintén maga a hatóság átvette, úgyhogy én nem gondolnám, hogy itt bárki egyszerűen felelősség tehetőne ebbe a dologba, bár vélhetően lehet, hogy van a testületben, vagy vannak a testületben olyanok, akik egyszemélyes felelőst keresnek ebben a dologban.
Annyit szeretnék válaszolni róla, hogy örülök neki, hogy visszaemlékszem, hogy ilyen kiválóan, hogy 2014 előtt én hány szóval a testületülésen, hát sajnálom, hogy nem történt róla aláírás, mint most, jelenlétív. Hát én azt gondolom, hogy nem hiányoztam annyit, hogy ebből probléma lett volna, nem is hiányoztam, ha hiányoztam, akkor betegség miatt hiányoztam. Csak azt korrektnek tartom, hogy erre visszaemlékszel, de arra, hogy manapság, és akár a tavalyi évekre nézzük vissza, olyan képviselőre, aki viszont minden másik testületülésen van, itt az neked természetes. Csak úgy jelezem, de én ezzel le is zártam azt a vitát. Jó, tehát az jó, hogy arra visszaemlékszel, ezt meg rendezhetünk már. Ez nem kerül most szóba képviselni. Jó. Ez nem kerül. Hát pillanat visszafele mentünk. Ez ha majd valamikor szóba kerül, jó. 5 év múlva vagy 6 év múlva, biztos, hogy tárgya lesz ennél is, hogy nem volt így akkor az a képviselő. Még egyszer mondom, de ez most a 2014 előtti időszakra vonatkozik, nem a mostanira. Jó, hát polgármester úr is volt, amikor itt hagyta a testetülést többször, meg el sem jött, stb. De ez nagyon, szerintem csak sárvállás nem kell ezzel foglalkozni. Én inkább azt gondolnám, hogy azt kell esetleg az igazságból megnézni a dolognak, hogy volt, akik régen képviselőtestületi tagok, akik esetleg most nincsenek is benne, aztán ha akarják, majd elmondják a véleményüket, ha nem akarják, nem mondják el a véleményüket, én nyilván tudják, hogy miről beszélek. Én ezt többször évente elmondtam, hogy süllyed, problémás és mindig kifogás volt. Én nem mondtam, hogy te vagy itt a felelős. Én azt mondtam, hogy én jeleztem, és nem történt benne semmi. Ennyi. Jó, tehát én képviselő továbbra is megerősödik bennem, képviselő úr, hogy partalan viták véleményem szerint ez az egész dolog, illetve még azt is mondhatjuk, hogy ilyen személyeskedést, amit én próbálok mindig elkerülni, és ezért mondom most is továbbra folyamatosan is azt, hogy ezek szűnjenek meg, és ugye egyetértek azzal is, hogy a település lakosai választottak meg bennünket, döntsön újra a település lakossága afelől, hogy jól dolgozunk, ki dolgozik, ki nem dolgozik. Én ehhez kérek támogatást tőletek, hogy ezt nem most már régen meg kellett volna lépni, de erre a tisztelt képviselők nem hajlandók. Pontosan ezek a viták elkerülése véget, és döntsön már a település lakossága, hogy folytassa a munkát, ki folytassa, hogy folytassa. És innentől kezdve ezek a, hogy fogalmaztál képviselő úr, hogy a sárdobálások, meg így, meg úgy, ezek véleményem szerint megszüntethetők lennének ezt követően. Polgármester úr, most azt mondod, hogy te elkerüld a személyeskedéseket, hát ez nagyon jól titkolod. Zsolt elmondott egy véleményt, én azt gondolom, senkit nem nevesített, senkit nem nevezett meg. Te válaszolnak a második mondatom válasz volt, hogy képviselő úr nem járt testületülésre. Hát ez vagy több cselvények, hogy akkor ez most melyik a személyeskedés, vagy melyik a nem személyeskedés. Az meg, hogy nekem nyilván nem tisztem Zsoltit megvédeni, de azt viszont határozottan kimenem jelenteni én is, és tényleg Károly is fejlékelni egyszerkönyvben lehet, hogy nem szerepelnek, de ha egyszer valaki vesz a fáradtságot és utána néz, az biztos, hogy ha nem is minden testületülésen, de hogy évente nem egyszer volt ez jelezve, akár a Zsolt, akár az én részemről is, hogy ott azzal a ravatalozóval probléma van, ez biztos, hogy így van. Lehet, hogy te nem úgy emlékszel rá, lehet, hogy én emlékszem rosszul, ebben most nem menjünk bele, de az biztos, hogy ez többször jelezve volt, hogy ott azzal a ravatalozóval probléma van. Az pedig szintén igaz, én nem emlékszem rá, lehet, hogy volt ilyen, hogy eljött a vállalkozó, és lehet, hogy egyszer talán valaki visszaragasztotta azokat a vízköveket ott a falra, mert egyszer talán volt ilyen, ami utána nyilván megint lehullott. Hát gyakorlatilag az a munka, hogyha valóban meg lett volna nézve, és nem más csak az a térkő annak idején, akkor lehet, hogy ez elkerülhetetlen lett volna, vagy elkerülhető lett volna ez a mostani helyzet. Ennyi. Köszönöm. Nekem csak annyi előzményem ezzel kapcsolatosan, hogy nyilvánvaló, hogy bármikor a képviselőtestület, amikor eldöntötte azt, hogy egy ilyen beruházást megépít, létrehoz, eltervez, és ugye ezt támogatta, akkor nem azért építette, hogy 9 év múlva, vagy 10 év múlva esetleg lebocsa
Az, hogy Nyírbútárban hány ilyen beruházás történt, aminek a minősége, vagy akár ilyen más részével baj van, vagy probléma van, engem továbbra is csak megerősít az előző napirendi pontnál a vitában, hogy olyannak kell foglalkozni, akinek igenis van referenciája, aki erős, ugye ott is szóba került, hogy a Svitelszki által épített utat, ami most is ugyanolyan, amilyenek van. Benni kell, biztos, hogy olyan, nem tudom. Sajnos az a baj, hogy ugye a képviselőtestület, vagy az a jó, hogy itt nem folytonosság van, itt újra és újra választják a képviselőtestületi tagokat, valakinek ez a véleménye, valakinek az a véleménye. Az elkerülő úttal kapcsolatosan megépítése után is már rengeteg probléma volt, és rengeteg szellett jelezés, ez nem ilyen gondolni beruházás volt annak idején, hogyha mostani névértéken kellene nézni, hogy mennyibe kerül az az út, akkor az biztos, hogy nem annyiba kerülne, mint amennyire most itt a ravatalozónál vitázunk 10-pár millió forintról, hanem akár esetlegesen több 100 millió forintban kerülne, amelyről szintén írásos szakvélemény van közük részéről, hogy be kell darálni. Akkor sem soha nem lépett benne senki semmit, mint ahogy mindig megvárjuk a legutolsó pillanatot, hogy majd amikor már valóban nem tudunk a helyzetten mit kezdeni, akkor hívjuk elő a szakértőt, mert elnézést képviselő, hogy most ezt mondom, ha te olyan sokszor jelezted, hogy ezzel probléma van, szakértőt már korábban is lehetett volna hozzáhívni, nem csak most. És ugye maga az épület részről van most szó, nem pedig a térkövezéséről van szó, ahol nem azt mondom, hogy a kettő nem függ össze, de nyilvánvalóan a csapadékvíz elvezetés az egy olyan probléma, amiből tanulva a gyártatlanoltozónál beépítettük a csapadékvíz elvezetést, de mondd azt, hogyha nem így van, mert itt beszéltük, hogy be kell építeni a csapadékvíz elvezetést, mert ugyanúgy fogunk járni, mint a falusi oltozónál, hogy megsüljön a térkő alatt, vagy bármi más. Nyilvánvaló, hogy a probléma adott, a szakértő feltárta, jól látszik. Én szerintem a mai testületi ülésen és a bizottság ülésen is megtettük ezzel kapcsolatban azt, amit kell. Tehát itt most a videókamerával ezt mondjuk meg, azt mondjuk meg, mit mondjuk, ez teljesen minden. Nem a videókamera itt a lényeg, hanem az, hogy megtettük azt a lépést, amit jogilag itt meg kellett tennünk a szabadosság időn belül, hogy elmondta az ügyvédő, elmondta itt a szakértő, hogy mi az, ami az első lépés, és majd mi lesz a következő lépés, és szerintem ezt megtettük. Most, hogy név szerint szavazunk erről, vagy egységesen szavaztunk meg, teljesen mindegy, szerintem, hogy mindenki ugyanezt fogja vállalni, ezt a szavazatot, hogy bizottság ülésen is volt, hogy bármikor ugye megszavazza, vagy előtött, hogy ebből így fog szavazni, mert látható, hogy a probléma az az épülettel. Azt hát, itt az egész elnézést képviselő úr, vagy közbevágok, itt az egész, és mondjátok azt, hogyha nem, a térkőről indult el. Senki nem tudta, hogy ez mélységig vigyán. Ezt képviselő, mondja nyugodtan. Így van. Tehát a térkőről indult el. Tehát azért mondom, tehát én is érthetetlenül állok, belejelhetetlenül állok, hogy kiderült erről az épületről ez, tehát de a térkőről indult el. Tehát itt senki nem mondta addig, egyik képviselő sem, hogy szerkezetileg ez a ravatalozó nem megfelelő. Legalábbis én senkitől nem hallottam, de még egyszer, itt folyamatosan, ugye az elmúlt időszakban, hogy a térkőt szedjük fel, mert ugye megáll a víz, az ajtónál, stb. Innen indult el az egész dolog. Voltak már erre utaló nyomok, mert többször mondtuk, hogy nyílnak szépen a bérigyák, és a darazsak jönnek be, meg a darazsak ott vannak a temetés alatt, meg stb. Csak úgy tudott bejönni a darázs, meg csak úgy tudott a labéria elmenni, hogy ott voltak a közszerkezetek. Csak biztosan ezt senki nem tudta állítani, egészen addig végig szakértők megjön biztunk azzal, hogy akkor tárgyalt valami a probléma. Az, hogy ez a térkő rossz, az már nem most látszott, hanem sok-sok évvel ezelőtt is, mert már sok-sok évvel ezelőtt is meg van sűrűve. Ezt nem én mondom, ezt meg kell kérdezni nyilván bármi átetemetőre. Igen, ez biztos, hogy így van, de tudtuk is, hogy így lesz, mert egy téli beruházás volt az egész, amit nem is tartottunk helyesnek, hogy miért kell a miért pont a télen, de ugye ez a pályázat, amikor ez az egész épült, ez egy határidős pályázat volt, nagyon szerencsétlenül jött ki. Ettől függetlenül az lenne a legkisebb probléma, ha a térkövezést kellene körülötte megcsinálni, mert az tényleg az lenne a legkisebb probléma, nem az, hogy le kell mondani azt az épületrészt, amit hozzáépítettünk, különböző szervezetes módszerrel. Jó, de az, hogy most a térkő alatt a csapadékvíz
benne van, hogy milyen alapokra épült az egész ravatorozó, mert az a ravatorozó, amikor meg lehet építve, az ügyet megépítve, hogy télen, sáros időben, vagy fagyos időben, vagy éppen köztes állapotban megfelelő időben, és nyilván, hogy azok a földtani helyzetek, amik ott vannak, rást, ugye ez egy töltött földterület, mert előtte még ott ráadásul egy fajsát, tehát már akkor tudtuk nagyon jól, hogy ott is mondta, nem tudjuk, hogy mennyire lesz az biztos, mindenki tudta, de annak a pályáknak volt egy határideje, ami idő alatt ott meg kellett fejezni. De nem volt talajmechanikai vizsgálat, ami már most kötelező, ugye a kintinél már kellett, nem volt födém, mit mondod födém? Szerkezeti terv. Szerkezeti terv, tehát ugye, ja, és ugye 10 évvel ezelőtt 17 millió, mennyi? 17-18 millió volt erre a pénz? Az egészre, tehát az egészre, pályázati pénz. Azt hiszem körülbelül mennyi. Na most ugye 10 év elteltével tudjuk, hogy mennyit változtak az építőipari anyag ára, meg a munkadíjak. Tehát gyakorlatilag itt a helyreállítási költség az majdnem annyi, mint akkor a teljes felújítási volt. De még egyszer, tehát a kiinduló pont, ugye azzal indultunk el tavaly össze, amikor elkészült az urnafal, hogy megcsináltatjuk a térkövet, a terület. Ezzel indult. Egy színbe hozzuk, hogy szép legyen, meg rendben. Tehát erre akkor még véleményem szerint senki nem gondolt. Meg nem tudtuk. Nem tudtuk, az biztos. Hát volt egy felvetés, akkor ezt szavazásra teszem, hogy legyen a név szerinti szavazás, a módosító indítványt, aki a módosító indítványra egyetért, hogy legyen név szerinti szavazás, kérem készletartásra. Aki nem jött egyet, 3-2 arányban, akkor a név szerinti szavazás a módosító indítvány alapján teszem fel név szerinti szavazásra. De akkor mit pontosan? Most arról szavazunk, hogy a bizottság. Hogy van a bizottság? Ami van. Megmondosítom a bizottság. Az eljárást, elküldjük azt a levelet, és megbíztuk, hogy megbíztuk a hódám, és nem tud ezt a ügyet intézze. Hogy a levelet küldje el a... Így van. Már felhasználom. Azért már hamarabb elmegy, de ezt utána sem elmegy. Vagy ezt utána küldjük. És hozz ki Tamás? Igen. Szitára sem. Igen. Huzán Zsolt. Igen. Terdi Tibor. Igen. Balogh Tibor, igen. A hatodik, amire mi döntünk. Előterjesztés községi kamerarendszer kiépítésére, ezt megtárgyalta a pénzügybizottság. Pénzügybizottság ülésén megtárgyalta, és elfogadásra most az utána is megtalálja. Azt hiszem, hogy ez a kiállás. De a bizottsági ülésén megállított, és ő is elfogadást javasolja. Kiegészítésre kell. Kiegészítésre kell. Jó, aki egyetért került észrevállalással, köszönöm szépen, megállítom a képviselőt, és tehát egyetem, hogy elfogadta. Hetes kapitányi pont, előterjesztés kirtulai görög katolikus egyházközösség támogatásához megállapodást tervezett elfogadásáról. Ezt is megtárgyaltátok. Pénzügybizottsági ülésén megtárgyalt, és utána mondom, hogy elfogadásra javasolja. Aki egyetért kérem észrevállalással, köszönöm szépen, a képviselőt, és tehát egyhangulag elfogadta. Nyolcas napi rendi pontunk, előterjesztés, heted napi adventista egyház kérelméről, ezt is megtárgyalta. Pénzügybizottsági megtárgyalt, és utána mondta, hogy elfogadásra javasolja. Aki ezzel egyetért kérem észrevállalással, köszönöm szépen, képviselőt, és tehát egyhangulag elfogadta. 9-es napi rendi pont, előterjesztés, Hire OSZ Egyesület együttműködési megállapodásának kötésének kéréséről, ezt is megtárgyaltam. A szociális bizottság tárgyalta csak meg, és elfogadásra javasolja a képviselőtestület számára. Aki egyetért kérem készreálltartással, köszönöm szépen, képviselőtestület egyhangulag elfogadta. 10-es napi rendi pontunk, tájékoztatás a nyírbotányi honlapunkról, arcolátának változásával kapcsolatos tapasztalatokról. Ezt is megtárgyaltam. Ülésén megtárgyaltam, és elfogadásra javasolja az utána mutatom a felvelet. Kérdésem még egyszer, hogy mennyi fizetőmények az új embernek a
11-es napi rendi pontú beszámoló polgármesteri hivatal 2017-es évi munkájáról. Akkor kérek elnézést. Tehát aki a beszámolót elfogadja, kérem készfeltartásra. Köszönöm szépen, képviselőtestület egyhangulag elfogadta. 11-es napi rendi pontunk beszámoló polgármesteri hivatal 2017 évi munkájáról. Ezt is megtárgyalta a bizottság. Pénzügybizottság ülésén megtárgyalt és elfogadásra javasolja a testület számára, és ugyanígy a szociális bizottság ülésén megtárgyalt és elfogadásra javasolja. Aki ezzel egyetért, kérem készfeltartással, köszönöm szépen, képviselőtestület egyetlenül elfogadta. 12-es napi rendi pontunk beszámoló a gyermekvédelmi és gyermekjóléti feladatok ellátásáról. Ezt is megtárgyalta a szociális bizottság ülésén megtárgyalt és az ott tartozóknak elfogadásra javasolja. Még annyival képviselők egészítsen már ki, hogy itt lemaradt a védőnői szolgálat, mert ugye a védőnői szolgálat is, tehát a 12-es napi rendi ponthoz a védőnői szolgálat is megtárgyalt. Igen, a védőnői szolgálatot is megtárgyalt, és azt is elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Ezzel egyetértek a tiszteletartásra. Köszönöm szépen, képviselőtestület egy hangulat elfogadta. 13-as napjelenik mondjuk beszámoló a település könyvtári közművelődési feladatainak ellátásáról. Ezt is megtárgyalta a képviselőtestület. Bizottság megtárgyalta. Bizottság igen, és szociális bizottság ülésén megtetett és elfogadásra javasolja utánutatónak olyan beszámolót. Köszönöm szépen, aki egyetért kérem észrevetartással. Köszönöm szépen, képviselőtestület egy hangulat elfogadta. Egyetek napjelenik mondva van-e? Szeretném kérdezni, Balázsról beszéltünk valamikor. Talán tényleg mondta nekem, hogy behozott onnan kapottat a folyamatban a felújítása. Már kérdezték többen, hogy mikor lesz visszahozva a kapott. Folyamatban a felújítása. Ugye szóba került a szökőkút is, ugye, hogy miért nem működik még. Ugye egyik karbantartónk sajnos hosszasan tápénze volt, és ugye emiatt egy emberre három nagyon sok feladat, de soron következő, tehát meg lesz, tehát bekerült a kapu, mert már ugye sajnos szétrohadt, megvan hozzá az anyag is, tehát megvan hozzá az anyag is, úgyhogy most már bízom benne, hogy elég időn belül vissza fog kerülni, és rá lesz rögzítve, mert ugye azt mindenféleképpen. Nem látom, hogy áldozsak halálnak ilyen kicizni. Igen, már mondták nekem is többen, hogy nem tudunk-e még valamit arról, hogy ez a kapcsolatban a salakpályával kapcsolatban is kérdezték, hogy nem tudom, hogy az a valami szemlék. Hát a salakpályát, ha visszaemlékeztek, mi átadtuk valamelyik Sinka Tibiének annak idején, mert ők sem. Még a csodatukból egy nagyobb. Hát az van a salakot rávinni, de hát... Hát levágtuk, tehát ugye az, hogy rendbe tartottuk, meg rendbe tartok azt a futballpályát, meg a környékét is. A salakpályát? Igen. Mikor ott nem állt utoljára? Hát rajta utoljára... Nem úgy, hogy 15 évvel ezelőtt. Nem úgy, hogy néz ki. Így van, 15 évvel ezelőtt. Cserőkerítés mellett már így. Mielőtt felállunk, főleg hátulban szerintem a kerítés is mellett. Hát ugye most látos, ennek esik a eső. Most nőni rendesen, úgyhogy közfogiban meg fogjuk csinálni, és ugye a kerítésre meg le fogjuk tömény túlzni, hogy be van. Megvan ennyi még egy kérdésem, a piac, szóval kapcsolatosan a piac, hogy ott van az a ház, ami ott van az ingatlan, hogy azt ugye lerúgással van ítélve, és csak azt akarok megkérdezni, hogy aztán mert megvan azt a házat, nincs szükség az önkormányzatnak arra, hogy ott valamilyen állásra, vagy nem tudom, hogy nem látom sose azt, hogy fejlészik az épület. Hogy az a valami tárolásra, vagy alkalmazásra? Sajnos nem alkalmas, mert ugye a vályokházak alapnépülés. Vályokból van, és ugye nincs szigetelés, tehát az nem esetik. Tehát gyakorlatilag ott tárolni, ami nincsen szerveztetve, de ez legyen téglaház is, abba tárolni nem szabad. Tehát annak a megoldását, tehát ugye annak idején
is, amikor szóba került, hogy mi legyen vele, ugye akkor megnézettük és azt mondták, hogy ez nem szabad. Tehát az, jó, tehát ha nem, nem abban, most akkor nem csak mondom, megkérdezem, mert már ő nem srác itt, mert ma ugye vagy ő felhozva a fal, hogy hátul van, hogy ha az önkormányzat lehet, hogy nem alkalmas erre. Sajnos nem, és ugye ezért kell mindenféleképpen beszélni arról, hogy még tovább is azt tartom, hogy, még mindig bízom benne, hogy itt a településen megvalósul majd ez a GESZ épületbe, ez a közfoglalkoztatásnak is meg több mindenre épület, mert akkor a gépjárműveknek lesz egy helyisége, de továbbra is én azt mondom, hogy kell lenne valahol egy olyan telephelyet nézni, ahova egy hát, nem hangár, de hangárhoz hasonlót felépíteni, úgyhogy hál' Istennek az önkormányzatnak egyre több eszközei vannak, ami hát most úgymond a suflikor vannak berakva, tároljuk, de egy szellősebb helyen sokkal jobb lenne, átláthatóbb lenne. Ugye itt az eszközöktől kezdve, mi most télére betapartuk a tárcsától kezdve a szártépői több minden pótkocsit. És ugye ez egy, a más nem csak egy ereszalá lenne betéve, de a érték megóvására lenne jó, hogy zárt helyre ezeket betenni. És ugye oda már akár egy kis platonnal, vagy bármivel ki lehetne alakítani zárható helyiségeket, és oda berakni, hát most ha azt mondom, hogy van 12 darab fűnyíró. Tolos. Tehát ahhoz helyiség kell. Van, hál' Istennek, 8 darab motoros fűkaszák. Ezek működőképesek, tehát ezek működőképesek, hál' Istennek, tehát amikor véletlenül, mert van, hogy elromlik, ugye tényleg nem szokott ezt elromlani, de amikor használjuk elromlik, nem esünk kétségbe, mert van helyette másik, tehát van helyette másik, tehát csak ugye ezeknek jó lenne egy olyan hely, ahova ezeket úgy felállítani. Ott a piac mögötti területen, amit elfogtam, lehet kialakítani egy ilyen tárolást, vagy egy ilyen... Egy csarnokot, egy ilyen csarnokot. Ki lehet. Ki lehet. De az ilyen tárolásra nem alkalmas, mert nem tudom, hogy nézze az épület, mert sosem oda menne. Hogy nem alkalmas az épület, mert mégis az értéket képvisel. Szerintem, hogy nem alkalmas ilyen tárolásra, szélszám tárolásra, amit tudom én. Nem ismerem, hogy miért sosem oda, nem tudom. Ugye még egyszer mondom, tehát nedves maga az épület. Tehát egy gép vagy szerszám tárolására, ugye meg azt mondom, hogyha csinálunk egy hangárt vagy bármit, azt már tudjuk a felső részeket szervőztetővel, stb. Ezeket a dolgokat megcsinálni. Tehát én nem tartom jó dolognak, úgy fogalmazok, nem tartom jó dolognak. Most ha motoros fűnyírók betesszük meg ezeket az eszközöket, ugye a nedvesség semmi nem használ. Ugye van ezeknek a gépeknek se. Lehet, hogy tárolják esetleg, de én azt javaslom továbbra is, támogatom, hogy a, akár a, hogy Tamás le is fogalmaztál, a piac része, ahol megoldódik ez a rész, oda felhúzni egy ilyen hangát, és akkor abban, mivel ugye erről is kell ezt most már beszélnünk a piacnál, ugye ez is még egy kört fog menni, hogy ami fennmaradt pénzt, azt hol tudjuk átcsoportosítani, és a tárgyalatban benne van a gép. Ez egy módosítási. Tehát a gép csak ugye az állam kincstárral folyamatosan próbálok egyeztetni, és ugye mivel sok projekt fut ugyanezen idő alatt, még mindig egy kis türelmet kértek, hogy megnézzék, hogy mi az a pénz, amit a piaccal kapcsolatban esetleg a gépbeszerzéshez tudnánk tenni. Ugye a gépbeszerzésnél ott 10 millió forint van a pályázatban, bruttóban,
és hogyha azokat a fennmaradó összegeket át tudnánk gépbeszerzésre csoportosítani, akkor egy nagyobb teljesítményű gépet tudnánk vásárolni, meg hódolót, meg seprőt, ami be lett építve a pályázatban. Jelen pillanatban itt tartunk, azért nem kerül ki konkrétan, hogy most a írásba, tehát írásban, mindenféleképpen írásban tájékoztassanak, hogy ez hogy csoportosítható bár, hogy mi van. Igen, ez a kövő, hogy jó, hogy mellett azt mondja az építés, az kövő, hogy mi van. 10. De maga a terveztetésen is maradt fent pénz, most nem tudom számszakilag, de azon is maradt fent. Tehát gyakorlatilag, ha ezt hozzá tudnánk, át tudnánk csoportosítani a gépbeli szerzéshez, akkor azt mondom, hogy előrébb mennénk sokkal már az idén, mert lenne két olyan gépjármű, amikor a saját tulajdonnal tudnánk a havat tudni húzni, már ember kell ezt majd csak úgymond megbízás alapján ráültetni, de az jó ötlet, amit képviselő mondtál, hogy ott akkor kialakítani a piac mögött, és oda be tudnánk tenni a gépeinket, mert ott akkor ott lennének a gépeink, itt meg ami felszabadul, oda meg már az eszközeinket jobban be tudjuk tenni, mert most így van, mert már most ugye, hogyha onnan kijön a nagy MTZ, akkor azt annak a helyére sok mindent be lehet oda tenni. Tehát ilyen kisebb eszközöket. Tehát, hogy a piac számára szerződés módosítás van az eszközünk, mert nyilván maga a piac építés az már, hogy az épületben van, tudom, nem lehet egy nagyobb hátraigényított piacrészt kialakítani. Tehát valamivel távolod, ahol nem tudom. Most ez csak ilyen kérdésként felmerült, ez az egyik. Másik, mert hogy nyilván majd, ha én gépbeszerzésre gondolunk, akkor azt is nekünk kell. Tájékoztatom a képviselő testületet, hogy az idő reggeli a holnapi nap folyamán lesz kötve az ivóvíz a piac térre. Tehát megvan a közútkezelői hozzájárulás, elkészült a tervdokumentáció, elkészült a költségvetés a hírségvíz részéről, hogy mennyire kötő be oda a vizet. Itt van. Nem, itt van. 170 ezer. Mit adnak ebben? Ott van még átlani a felső felé. Az összeférhetetlenségi dolgokat mindenki töltse ki. Létrejtőtségülésen nem fekettük, majd tesszük ott arra, aki lenni. Amit aláírtam. Ez elég érkező, akkor most ez a kerékpáros dolog, a cégeket most nem kell újra javasolni, hogy ez valaga régi, vagy most ez valami ilyet? Azt jelzi, nem újat, mert most nem azt mondja, hogy tehát jelzi, hogy felsorolom a bizottságot. Jó, hogy akkor hát ugye akkor már bejelentkezett, az alatt, hogy már ezt javasoltuk. Mert akkor jól megint elszakázatot el is mondunk, és mindig a közbeszerzőségnek a parancsadó ilyen és közbeszerzői hozzájárulás. És akkor sűrűjük. És ugyanúgy, mint az elmúlt időszakban, hogyha kiírásra a kedvező dolog vagy előtte, hogy jegyzőbe elküldte nekünk ezt a legot, azt mondja, hogy meg kérdezik, hogy akkor átövíteni, hogy ugyan ez a dolog. Jó. Domi, nekem van még valami? Jó. Én szeretnék megkérdezni, hogy a Voltráskóféle ingatlan dúcsolás ügye az, hogy áll. Felszólítottuk írásban megkaptuk rá a választ, és a választ nem kielégítő, azért mi a Kemencsei Építési Hatóság felé fordultunk, jöjjenek ki, állítsák meg, fennállnak a beszélyt, a fennállásokra egy rendelékelőzésnek.
Jó. Ahogy az emlékdőhöz kellene váza virágokkal? Volt róla már szó. Ugye aki azt annak idején felújította ingyen és bérmentbe, én kérdeztem tőle, hogy van-e ilyen virágtartó, mert ugye van egy nagyobb virágtartó kellene. Mondtam, hogy mondjon már valamilyen árat, azt mondta, hogy árat sem tudom mondani, mert tudni kellene, hogy milyen virágtartó. Hány cent és milyen magas, tehát virágtartóra gondolunk, és akkor tud árat mondani, de azt mondja, hogy... Csak a szállási rá, és nem lehetne, akkor a szállási rá, hogy és akkor... Tudom, képviselő, jelezték már nekem is, csak ugye ami a sír emlékeknél van, az a kicsi, abból van neki most is több darab, de én azt gondolom, hogy oda valamivel magasabbat kellene, hogy megjobban tenni, de ha azt mondja a testület, hogy elég oda egy olyan két darab bárba, két oldalra. Nem lakott ingatlan a polgár fűtésával, lehet valami közelében van. Most fogadtuk el, most fogadtuk el. Ja, igaz, az benne volt. Baptistán, azt megbeszéltük. Azt mondja, Körhő Csoma Sándor utcán van az a szennyvíz átvelőjük, az előtt, a Tibiék előtt van még, Magoldal és Józsi után. Igen. Úgy ott is általában, és jön felfelé a Kudosról, többször a környékén. Azt jelezték, hogy meg kellene nézni, vagy nem tudom. Hogy lehet szellemőrizni, hogy üdös, még tudom, akkor valami kezdeni vele, hogy is hát, ha visszaemlékeztek, ugye abból a képviselő testületülésen annak idején tárgyaltuk, mert ugye is akarták onnan rakadni, hogy ott nem jó helyen van, meg ilyesmi, ugye utána az azért csendesült le, mert meg lett csinálva nagyon szépen, ha lehet így mondani, korrekt módon a körbekerítése, tehát akkor ott lecsendesedett ez a egész dolog. Én felé nem jelzett még senki, hogy ott pedig ugye fegyverni járni, ott lakik, hogy annak ilyen szag következménye vagy ilyen probléma lenne, megmondom őszintén képviselő. De ha ezt te most jelezted, én írásban jelezni fogom a Nyírségvíznek, hogy ezt vizsgálják meg, hogy jött egy ilyen jelzés képviselőtől. Jó, majd meggondolod, menjen fel a hivatalba, megkeressen, és akkor elmondják. Még az lenne a legjobb, mert ugye akkor tudok hivatkozni, hogy XY lakos megkeresett, és erre való tekintettel. De amit én akartam kérdezni, azt már elmondtad, hogy elkezdtem a útparkával kapcsolatban, megcsinálják. És türelmet kértek meg, hogy vigyem el, hogy meg fogják csinálni. És mégpedig maradtunk, hogy ott egy marteszfaltos engedelt pakra lesz. Valami közérdekű bejelentés.